Mai vendégem egy érdekes szubkultúra, a cosplay hazai kiválósága. De mi is ez a sokaknak talán furcsának ható, mesefiguráknak, videójáték karaktereknek, vagy éppen képregényhősöknek beöltözős hobbi? Hobbi egyáltalán, vagy munkaként is felfogható? Kivesézzük a témát vendégemmel, Rédei Annával, azaz művész nevén Angie Knight-tal. Engem Lakatos Leventének hívnak, ez itt a Levente Klubja. Azonnal kezdünk. Szia Angie, üdv a klubban! Szia! Ugye te egy cosplayes csaj vagy, tulajdonképpen cosplayért fogunk beszélgetni, de azt el kell mondani az elején, hogy az Instagramon 1 milliónál többen követnek már, amihez gratulálok, elképesztő szám. Köszönöm szépen. Nyilván ez ilyen worldwide, tehát hogy a világ összes részéről követnek, összes tájáról. Igen. Ez nagyon nemzetközi követőbázis. Szóval nem feltétlenül csak Magyarország, de azért Magyarországról is követnek. Honnan vannak a legtöbben egyébként? Szerintem Mexikó vagy... Igen, tényleg? Mexikó és Amerika. Amerikában vannak a legtöbben, és utána Mexikóból. Azt gondoltam volna, hogy inkább Japán, vagy ilyen ázsiai térségből. Nem. Ázsiából is nagyon sokan követnek, például Indonéziából ott többször is jártam, de nem, főként így az amerikai kontinensekről követnek. Szerintem ott végképpen nagyon népszerű a cosplay, és emiatt is követnek onnan. Amerikában már sztár vagy? Azért azt nem mondanám, Mexikóban sem. Rengetegszer voltam Mexikóban, ugye, mert onnan követnek a legtöbben, és hát sztárnak nem mondanám magamat, de azért itt tényleg nagyon sokan ismernek onnan. Ugye az Index képen meg a közös fotónkon van rajtad kosztüm. Kosztümnek hívod, vagy jelmeznek hívod? Jelmeznek hívod, a kosztümnek is lehet nevezni, vagy cosplaynek, ahogy éppen szájra esik. Az interjúban nem szerettél volna ebben lenni, miért egyébként? Nem, mert szerintem kicsit komolytalan, a színészeket sem rángatják be, például Chris Hemsworth, gyere be Thorként, mivel onnan ismerünk, szóval egyrészt kényelmetlen, ugye mindenhonnan lóg, mondjuk nem konkrétan az, amiben voltam most, de másrészt meg szerintem kicsit komolytalan is, hogyha mondjuk valaki cosplayben van, akkor azt nem veszik annyira komolyan, és nyilván ez nem feltétlenül arról szól, hogy mondjuk én polgárpukkasztani szeretnék, hanem lényegében ez tényleg csak egy művészeti forma, meg mondjuk lényegében így ez a foglalkozás, amit szeretek megmutatni az embereknek. Ezt írják is egyébként, a Wikipédián olvastam, hogy a cosplay egy előadó művészeti ágazat. Te is annak tartod? Mondhatni igen, igazából a cosplay azért ez nagyon sok fajta dolgot tartalmaz, ugye ott van a jelmezkészítés része is, de ott van mondjuk az előadás része is, szóval például vannak ugye versenyek, és ott tényleg így amikor a színpadon megjelenünk, akkor lényegében tényleg úgymond elő kell adni a karaktert. Szóval lényegében igen, ez előadó művészetnek is számít, mivel magába áll kell szellemülni a karakter bőrébe, és akkor mondjuk előadni egy jelenetet a játékból, a filmből, vagy bármiből van a karakter. Szóval lényegében tényleg ez egy úgymond kicsit színészetet is takar, de nagyon sokan mondjuk táncolnak, vagy mondjuk előadnak egy jelenetet abból az adott részből, mondjuk animéből, vagy filmből. Aha. Picit ilyen drag queen-es, nem? Most igen, megbántottalak? Ja, nem, dehogy is. Csak így gondoltam, hát igen, lehet igazából a drag queen-ek is igazából sokfajta. Hát igazán előadnak bizonyos jelenetet, mondjuk, hogyha énekesnőt cosplayeznek. Szóval énekesnőként adnak elő, akkor igen, hasonló. Hasonlót is beöltöznek, meg próbálnak minél inkább hasonlítani a karakterre, és akkor igen, leveszik a mozdulatokat, meg mindent. Igen, de mi azért így nem bárokban, meg ugye éttermekben lépünk föl, hanem nekünk külön ilyen rendezvények vannak, ahol vannak versenyek ehhez. Igen. A versenyeken te indultál valaha? Igen, ugye régebben ugye versenyen kezdtem, ugye 17 éves koromban, amikor ugye az egyik gimis osztálytársam Az tegnap volt. Igen, az tegnap volt, csak pár éve volt. Szóval igen, így gimisként ugye az egyik osztálytársam megkért, hogy öltözek be vele az egyik rendezvényen, és versenyezzünk. És végül hát
ő nem készítette el a Realmezét, de én igen, és akkor jelentkeztem a versenyre, és meglepő módon nyertem is egy zsűri kedvence díjat, és ugye az akkora bátorítás volt nekem, meg annyira pozitív visszajelzés volt, úgy utána egy még több jelmezt készítettem, szóval... De várj, mi a különbség a zsűri kedvence meg az első helyzet között? Szóval lényegében így az csak bátorítás volt. Ja. Szóval nem az volt, hogy igen, szuper voltál, első helyezett, hanem az egy bátorítás, hogy igen, a helyezést nem értél el, viszont zsűriként mi nagyon értékeljük a munkádat, és csak így tovább. Szóval igen, és utána még rengeteg versenyen vettem részt Magyarországon, és utána már nem versenyeztettem, hanem zsűriztem, meg konferáló voltam ezeken a rendezvényeken. Minek költöztél be az első versenyen? Mert ugye az én generációmnak a Sailor Moon mond valamit például, igen, meg a Pokémon, meg igen. ezek, de nyilván azóta már van egy kismillió fajta és féle anime meg manga. Igen, hát egyiket sem fogjátok ismerni. Ez egy nagyon régi videójáték, a Ragnarok Online, és abból voltam egy táncos karakter, mivel még annó nagy gamer voltam, vagyis hát most is az vagyok, és akkor abból öltöztem el éppen. Az volt az aktuális nagy szerelem, amit játszottam, és akkor így abból választottam egy karaktert. Most neked mondtam a Sailor Moon például, ott emlékszem, hogy azért a lányok ilyen nagyon mini szoknyában voltak, meg nagyon szexisek voltak. Ez a szexizés, ez része egyébként a cosplaynek? Tehát, hogy minél bevállalósabb legyél, minél szexibb legyél? Nem feltétlenül, persze nyilván van olyan is, mondjuk vannak olyan karakterek, akik szexibbek, de vannak olyanok, akik mondjuk tényleg így nyakig fel vannak öltözve, szóval ez tényleg inkább így az adott egyének a preferenciájától függ, hogy éppen mi az, amit így meg szeretne mutatni, mert azért mondjuk említetted, hogy Japán ugye miniszoknya. Japánban a miniszoknya hogy nem számít szexinek. Tényleg? Nem, mert ott inkább így a felsőtestnek a megmutatása számít, úgymond ilyen megbotránkoztatónak. A miniszoknya az ugye egy része így a kultúra, mert ugye az iskolás lányok is miniszoknyában vannak. Szóval nyilván picit azért benne volt maga így a szexi része, de nem nevezném annak mondjuk a miniszoknyát. De tényleg ez szerintem preferencia kérdés, hogy kinek mi az, ami too much. Ugye beszéltük is így az interjú elején, hogy így az én generációmnak, akik mondjuk a közösségi médián nőtt föl, annak mondjuk az, hogy lát valakit mondjuk bikiniben, az annyira nem botránkoztat meg mondjuk valakit, aki a szüleink generáció, és akkor mondjuk, mit mutogatja magát. Szóval tényleg ez amúgy egyéni preferencia kérdése, hogy ki hogyan szeret cosplayezni. Én amúgy így mindkettőt szeretem. Szeretem megélni a nőiségemet, és szeretem, amikor ilyen nagyon részletes jelmezt készítek. Szóval igen, változó, de tény, hogy nagyon sok karakter szexi képregényekben, meg az animékben is. Azért kérdezem ezt, mert ugye azt szokták mondani, hogy azok a srácok, akik mondjuk videójátékon nőnek föl, meg ilyen típusú tartalmakon, főleg szerintem Japánban, tehát Ázsiában, nem annyira értékelik a húsvérnőket, viszont ugye ezek a cosplayek megtestesítik azokat a karaktereket, akikért oda vannak tulajdonképpen. Tehát, hogy szerintem ez azért nekik ki szexinek számít, nem? Tehát, hogy ott van Sailor Moon, vagy ott van nem tudom, milyen Tomb Raider, akiken ők felnőttek, és valójában megtestesülnek, húsvérvalójukba látja őket. Igen, de szerintem ez nem csak férfiként, hanem nőként is azért elég ilyen fangörcsöt tud szerezni, mert azért én, amikor mondjuk láttam így a kedvenc karaktereimet elkészítve cosplayként, akkor még nekem is azért nagy örömet okozott, nem szexuálisan, de nagyon jó látni mondjuk, milyen minőségben el vannak készítve ezek a jelmezek, vagy mondjuk olyan szép az adott fénykép. Szóval persze van abban, amit mondasz, hogy azért nagyon sokan így az elidegenés társadalmában élünk, főként Japánban azért ott lényegében már ilyen elrendezett, ilyen baráti házasságok is vannak, szóval igen, meg lehet, hogy azért így reagálnak a férfiak, de a cosplay lényegében nem erről szól, de persze ilyen is van, meg olyan is van, szóval. Sőt, Japánban egyébként, hogy jól tudom, akkor ezek az anime pornók is elég jól mennek, tehát hogy ott az is fogyasztás alatt van a társadalom által. Fiúk egyébként szoktak cosplayezni? Én egyet láttam a kutatómunkám során, egy jött velem szembe, egy ilyen kigyúrt srác volt, inkább ilyen Dragon Ball Z, vagy nem tudom, ilyen karakterű volt. Vannak rajta kívül még srácok, vagy inkább lányok vannak? Persze, azért vannak srácok, nyilván így, hogyha mondjuk ezeket a kigyúrt, kockalsú fiúkat nézed, nyilván ők a népszerűbbek, mert nyilván a szexszel. Szóval, hogyha valaki szexi, az nyilván így előbb lesz népszerűbb, mint mondjuk valaki, aki mondjuk ilyen hatalmas robotokat alkot. De valóban inkább így a cosplay az inkább női
foglalkozásnak számít, meg hobbinak, azért ez azért elsősorban hobbi, de azért rengeteg férfi is van, aki mondjuk páncélokat készít, vagy kiegészítőket, vagy van, amikor így összeállnak ilyen csapatokba, és akkor van egy modell, aki mondjuk fölveszi a jelmezt, és akkor van, aki mondjuk megcsinálja, és akkor azon belül is nagyon sok férfi van, aki ugye szeret barkácsolni, meg szeret fegyvereket készíteni, és replikákat, szóval ilyen is van, olyan is van, de azt mondanám, hogy azért 80%-ban nők vannak, akik cosplayeznek. Akkor beírtam a keresőbe, hogy cosplay botrány, akkor 2 témát dobott ki, az egyiket majd később akarom felhozni. Most a másodikról szeretnék beszélgetni. Van egy Jessica Nigri nevű cosplayes hölgy, akinek azt hiszem, hogy 3 millió követője van már Instagramon, vagy mi ilyesmi. És ő például azt mondta, hogy könnyű túlzásokba esni a jelmez kialakításán, és hogy gyakran szexualizálja saját magát. Te soha nem éreztél a te munkásságodban, hogy lehet, hogy ezt nem kellett volna? Biztosan. Igazából amikor az ember fiatalabb, akkor nyilván tesz olyan döntéseket, amiket később megbán. Viszont azért én úgy érzem, hogy nem szabad megbánásokkal élni, és nyilván tanulni kell abból, mondjuk, hogyha valaki mondjuk csinált valamit, ami mondjuk, hogyha valaki túlszexualizálta magát, akkor nyilván így tanulni kell abból, jó, ez nekem erre nem vagyok büszke, vagy nem tetszik, és akkor ezután így másik irányba haladok. De igen, valóban Jessica Nigri, nem tudom, hogy így a nézők is ismerik el, de hát ő valóban az interneten. Igen, ő valóban egy nagyon szexi cosplayes, ő volt úgymond az első ismertebb cosplayes a világon, és nyilván ő abból lett ismert, hogy ő főként így megcsinálta a karaktereknek a szexi verzióját. Nem tudom, szerintem attól függ, hogy kinek mi a preferencia. Hogyha valaki mondjuk szereti inkább így a nőiségét megél, és mondjuk szexi karaktereket csinálni, akkor nyilván az így olyan irányba fog menni. Ki egyébként a legnépszerűbb karakter, akit megtestesítenek? Harley Quinn? Vagy most ki az éppen nagyon menő? Ami éppen aktuális, igen, Harley Quinn-t azt nagyon sokan szeretik. Én is nagyon szeretem Harley Quinn cosplayezni, mert hogy olyan érdekes karakter, ugye nagyon érdekes a személyisége, és akkor mondjuk, hogyha képeket készítünk, akkor ugye sokfajta őrült képet, vagy mondjuk arckifejezést tudunk hozni magába a fotósorozatba. De hát amúgy így rengeteg van éppen az aktuálisan népszerű animék, vagy a filmek, mondjuk ugye a Deadpool, most jött ki nemrég, Deadpool 3, szóval rengetegen cosplayeznek Deadpoolt. Én is csináltam egy női verziót. Az anime meg a manga között mi a különbség egyébként, hogy ezt rakjuk rendben, hogy emlegetjük így külön, hogy anime meg manga, a manga rajzolt, az anime pedig az animációs? Igen, a manga volt ugye egy eredetileg először, a manga az lényegében egy ilyen japán képregény, szóval képregény, csak ugye... És fordítva kell olvasni. Igen, fordítva kell olvasni. És az anime meg annak így a meganimált változata. Mi a különbség egyébként az ázsiai animék, illetve az amerikai rajzfilmek között? Tehát mondjuk a karakterek szempontjából, ugye Harley Quinn egy őrült, sok arckifejezés, az animében inkább sterilebbek a szereplők, tehát visszafogottabbak? Nem, szerintem ez pont fordítva van. Tényleg? Pont fordítva van, igen, főleg egy mangákban, meg animékben, ugye nagyon máshogyan vannak megrajzolva a karakterek. Ugye nagy a szemük általában, és nagyon-nagyon ilyen 2D-sek. Szóval így a nyugati világ ugye már elkezdett a 3D-s animációs filmeket készíteni. Az animének ugye így az a lényege, hogy 2D-dimenziós, és nagyon úgymond hangilag is kifejező, Japánban nagyon-nagyon jók a szinkronszínészek. Jó, magas hangon beszélnek. Nagyon magas hangon, de hogyha mondjuk így, hogyha valaki szereti az animéket, akkor mondjuk nem tudna magyarul vagy mondjuk magyarul is nagyon jók a szinkronok, de nyilván így maga így, ahogy így beszélnek, meg ahogy éppen kifejezik magukat, meg mondjuk a sztori is, mert mondjuk nem feltétlenül mondanám, hogy az anime az gyerekeknek való. Nyilván van olyan is, ami nagyon ilyen 12 év alatti nézők számára is megfelel, de azért ez főként ilyen komolyabb tartalmakat szoktak feldolgozni, vagy nagyon véres, vagy mit tudjam én, kicsit azért túlszexualizált, olyan is van, szóval mindenfajta anime van, mindenféle korosztálynak. Ugye ezt említetted, hogy a cosplaynél nem csak külsőleg kell a karakterhez idomulni, hanem belsőleg is tulajdonképpen. Például, hogyha mondjuk mész egy külföldi versenyre, vagy külföldi rendezvényre, akkor te ott milyen nyelven beszélsz, mondjuk az anime karakter hangján? Tehát te megtanultál mondjuk ázsiaiul, kínaiul, japánul néhány mondatot? Nem, de hogy is. Ez egy kicsit így extrém. Nyilván ez versenyeken, hogyha én mondjuk elmegyek egy rendezvényre cosplayben, akkor nem viselkedem úgy, mint a karakter.
Nyilván tényleg? De én azt olvastam, hogy ez kötelező. Nem kötelező. Nyilván én nem vagyok jó színész, hogyha színészkedem is, akkor is nagyon cringe, szóval én ezzel így nem szoktam foglalkozni. De nyilván, hogyha valaki mondjuk versenyzik, akkor így előre megírt skriptet, meg előre fölvett hanganyaggal, meg mindenféle kitalált történettel szokta adni a karaktert. Viszont egy rendezvényeken annyira nem szokás, mert mondjuk képzeld el, elmész egy rendezvény, és hirtelen belevihog az arcodba egy Joker, az elég ijesztő tud lenni, szóval szerintem a másoknak így a komfort érzete miatt sem annyira jó. Nyilván így ilyen funky, hogyha valaki mondjuk úgy viselkedik, mint mondjuk a Joker vagy a Batman, de szerintem azért hosszú távon ez annyira nem kivitelezhető, az általában out of character szokott lenni az illető. Szóval én annyira nem szoktam annyira belemerülni, én szeretem nagyon elkészíteni a jelmezeket és fölvenni, és mondjuk készíteni egy nagyon jó fotósorozatot róla, vagy hogyha mondjuk éppen megyek rendezvényre, akkor nyilván abban vagyok, de akkor is oda is általában kicsit egyszerűbb karaktereket szoktam vinni. Azt olvastam, hogy a te nagy áttörésed 2011-ben történt, amikor egy Supergirl jelmezzel jelentél meg, és hogy azóta 4 kontinens, 13 országában 20 rendezvényen vettél részt. Ez azóta gyarapodott, amióta ezt lejegyezték? Igen, jó alaposan így utána néztél, hogy a kontinenseknek is. Igen, 2011-ben történt az én áttörésem. Szerintem körülbelül így akkor készítettem egy Facebook oldalt, mivel szeparálni szerettem volna, úgymond így a magánéletemet és egy a cosplayes portfóliómat. Nem akartam azért, hogy akkor így, nem az egyetemi osztálytársaimat így sokkolni ezekkel a képekkel, szóval így szeparáltam, és egyszer csak egyik nap arra ébredtem, hogy mondjuk a Supergirl képeket, azokat nagyon rengetegen elkezdték megosztani. Nine-Gag-en, Redditen, és úgymond viral lett. Lefeküdt eludni előző este, másnap felkeltél, és már lényegében interneten vírusként terjedtél. Hát konkrétan igen, így nem számítottam erre szerintem senki se számít, főként 2011-ben ugye ez nem volt akkora felkapott dolog. Szóval igen, egyik nap lefeküdtem, és hirtelen lett 10 000 követőm, aztán másnapra meg lett 20. Szóval azért ilyen nagyon-nagyon durván növekedett így a Facebook oldalam, és lényegében igen, a Supergirl volt az, ami így az első nagy áttörést hozta, és utána lényegében így készítettem több karakter, még Firefoxot is készítettem, képzeld. Tényleg? Aha. Mert ugye a logót, vagy mi a az? logót, igen. Hát úgy gondoltam, hogy az milyen fun, hogyha megcsinálom, és igen, akkor is így nagyon sokan megosztották, mivel ez egy ilyen egyedi ötlet volt. Én azt láttam, hogy a cosplaynek van egy olyan ága, ahol szőrös állatoknak, meg rókafarok és rókaföl és ilyesmit használnak. Ilyen is van? Persze, van az a furry, de ő az a dark része egy a cosplaynek, de persze van olyan is. Igazából minden valamit így el tudsz képzelni egy cosplayben, hogyha mondjuk te el akarsz készíteni egy kutya jelmezt, akkor így megcsinálhatod. Nyilván így kreativitás függő. Ez meg kezdett menni a fétisbe. Hát szerintem az kicsit már így a fétis kategória, igen. De igazából én annyira nem vagyok ebben, mert nem szoktam ennek annyira utána nézni, meg annyira nem is tudok sok mindent a furrykről, szóval ja. Jó, de neked nincsen ilyen rókafarkas, meg hasonló jelmezed? Hát az a full rókafar, milyen rókalány, nem, de nekem is voltak mondjuk a Firefox, ami lényegében róka, szóval lényegében az abból állt, hogy így rókafülem volt, meg farkam, meg volt egy földgömbem. Mitől eltél? Igen. Oké, figyelj, még visszatérve egy pillanatra a rajongókhoz. Ugye beszélgettünk arról, hogy én mondtam, hogy sok olyan srác, aki ezekért a tartalmakért rajong annyira, hogy mondjuk így kövesse a cosplayes lányokat, nem biztos, hogy könnyen ismerkedik a valóságban, és ezt nem az én saját kútfőmből vettem, hanem láttam ilyen tanulmányokat korábban. Igen. Nem para a rajongóknak a szeretete? Tehát nincs olyan, aki mondjuk így zaklatna, vagy pedig nyomasztana az érdeklődésével, vagy az üzeneteivel, vagy a mutasd a lábat képeken, üzenetekkel? Hát nyilván így vannak olyanok, szóval nekem azért rengetegen írnak Facebookon, meg Instagramon is, szóval nem tudom így ezt így folyamatosan kiszűrni, de igen, vannak azért fura emberek, akik így kicsit szociálisan kínosak, vagy például rendezvényeken, mikor mondjuk így ott vagyok vendégként, és akkor így van egy pultom, ahol oda jöhetnek fotózkodni, és akkor oda jönnek, és így látszik azért, hogy nem tudnak hogyan beszélgetést kezdeményezni, ezért lényegében nekem kell úgymond szociálisan a toppon lenni. Azért én is nagyon szociálisan kínos tudok lenni, azért én is inkább geek vagyok, és
és akkor azért nagyon oda kell tenni magadat, hogy igen, akkor beszélgetés kezdeményezze, és mondjuk vannak tényleg azok, akik így félnek beszélni a nőkkel. Nyilván így mindenféle ember van, de azért ez nem a többség, de igen, van ilyen is. Aki az zaklatód még nem volt meg, aki halállal fenyegetett és hasonló. Halállal senki se fenyegetett, azért igazán csak cosplayes vagyok, nem csinálok semmilyen komoly rossz dolgot, vagy bármit. Hát jó, csak annyira, tehát azért kezdem, ezek a játékok, meg az animék is azért elég véresek, tehát hogy akár az is lehet, hogy valaki megborul az elméje, és elkezd téged még zaklatni, vagy pedig nem tudom, így üldözni a szerelmével, és hogy az enyém nem lesz, akkor senki másé ne legyél. Erre gondolok. Igen, értelek, hogy mire gondolsz. Nekem nem volt már stalkerem, aki tényleg úgy mondom, hogy ezt így mondtad, hogy ő így nagyon szerelmes volt, de nyilván így én csak ilyen tiszteletudóan megmondtam neki, hát ne haragudj, de ez nem lesz kölcsönös. De azért én igyekszem úgymond kicsit így a mentális higiéniájukra is odafigyelni, és hogyha mondjuk látom, hogy valami ott van, próbálok vele beszélni, és próbálok úgymond így szót érteni vele. Szóval lehet, hogy néha így belemegyek ezekbe a beszélgetésekbe, hogy akkor miért, meg hogyan. Szóval azért igyekszem segíteni az embereknek, hogyha mondjuk éppen olyan helyzetben vannak, de nyilván így nem tudok mindenki segíteni. De te adsz magadból, vagy pedig a karakterekből adsz csak? Tehát te árulsz a magadról információkat az interneten, a posztoknál, a képeidnél, vagy inkább a cosplayre koncentrálsz? Szoktam, főként így a captionokban szoktam én, hogy éppen általában tudod, ilyen kicsit így leblogolom az életem, hogy ezen a héten ezt csináltam, vagy azon a héten azt csináltam, és ugye a mentális higiénia azért ez egy nagyon fontos téma nálam, mondjuk tudom, hogy nem látszik, így az Instámon, de szerintem hogy most rajtad nem látszik, nem, hanem hát azért, hogy szoktam például az ilyen mentális higiéniáról beszélni, vagy hogyha valakinek ilyen meg olyan problémával vannak, akkor hogyan segíthet magán, vagy például a sportról, szóval én általában a captionokban néha azért szoktam olyan dolgokat is felhozni, még mondjuk így gondolatokat ébredsz, és mondjuk lehet a kommentekben beszélni. Amúgy ezzel is meg lehet győzni az algoritmus, hogyha sokan kommentelnek, akkor... Ugye azt említettem, hogy sok országban jártál már a cosplaynek köszönhetően. Mi volt a legizgalmasabb helyszín, ahol voltál? Fú, hát ezt nem tudnám nagyon kiemelni, mert ugye rengeteg országban voltam Európán belül is, így hirtelen nem is tudnék neked számot mondani, de egy legizgalmasabb helyszínek azok, ami kultúrsokkot okozott, még csak nem is a rendezvények, hanem inkább így maga az ország, meg a városnézés. Például volt olyan, hogy egy rendezvény szervezett nekünk külön így az összes vendégnek egy ilyen utazást a maja piramisokhoz, Guatemalában. Szóval, de nem beöltözve. Nem beöltözve. Bár igazából Lara Croftnék így elmennék oda fotózkodni. Még milyen jó kép lenne, tudod, Deadpool, Lara Croft, Sailor Moon, és egymás mellett álltak, tudod, a maja piramisoknál. Nem, de sajnos így nem is engednek be mostanában, mivel nagyon sok az őrült turista. Igen, én egyszer azért megpróbálkoztam a Yucatán félszigetén, ugye van a Chichén Itza piramis, és akkor én próbáltam a Lara Croftként elmenni, hogy így pár képet lőjünk már, de sajnos így hát az nem volt sikeres. Számítottál. Nem, csak ugye nagyon sokan nem tartják tiszteletben ezeket a romokat, és mondjuk így elkezdenek fölmászni rá, meg mondjuk így olyanokat csinál, amit nem kéne, szóval szerintem ezért is van ilyen nagy szigor ott, de nagyon jó lett volna Lara Croftként. Be kell szerezni egy greenboxot, és magad mögé rakni tudod háttérnek a piramisokat. Igen. Azért mostában a Photoshop ilyen sok mindenre képes. Azért mondom, ezt meg ez lehet is egy nagyon megosztó téma. Tényleg? Igen, hát az AI, persze. Hát, hogy nálatok a cosplayben? Nem a cosplayben, hanem a világban. Aztán, hogy a cosplayben AI-ozzák a képeket, és akkor még nagyobb lesz a szeme, és hasonlók, ezért megosztó. Nem. Viszont vannak olyan botrányok, hogyha kíváncsi vagy rá, hogy például vannak emberek, akik mondjuk megfogják egy cosplayes fotót, mondjuk az enyémet, és ráteszik a saját arcukat. És volt egy lány, aki így lett híres, hogy összegyűjtötte sok cosplayesnek a képét, és rátette az arcát, és senki nem tudta egy bizonyos ideig, addig, amíg meg nem hívták őt egy vendégként, egy neves rendezvény, és akkor derült ki, hogy amúgy ő nem annyira cosplayes, hanem csak, hogy összevágta az arcát. És híres akart lenni valójában. Igen, és amúgy elég ismert is lett. Tényleg? Igen. Szép karrier. De hát gondolom utána megdádáztátok, nem? Igen. Hát igazán csak utólag hallottam róla, de igen, így eléggé cancel lett a lány.
Ki lett közösítve. Igen. Oké, tehát hogy titeket meghívnak ezekre a rendezvényekre, ott mi történik? Tehát, hogy neked van egy asztalod, ahol mondtad, hogy fotózkodsz, meg dedikálsz egy pultod, Igen. meg zsűrizel a versenyeken? Igen, lényegében ezek a meghívások ugye úgy vannak, hogy fölkeresnek, és akkor ugye megkérdezik, hogy hogyan jönnél el, és akkor igen, így van egy pultunk, van egy mondjuk, ahol tudnak jönni az emberek, és akkor van egy bizonyos idő, hogy 2-től 4-ig ott vagy a pulton, és akkor dedikálsz, és találkozol az emberekkel, fotózkodsz. Ugye én nagyon sokat zsűrizek, meg előadók is, szóval ilyen workshopokat is szoktam készíteni, hogy hogyan lehet parókát készíteni, vagy még sminkelés, szóval bármi, amilyen cosplayes témával foglalkozik. Szóval én ilyen rendezvényeken általában el szokott lenni, hogy zsűri vagyok, előadó, és mondjuk ott vagyok, és fotózkodom az emberekkel, hogyha éppen van egy olyan márka, bármi mondjuk videójáték, aki szeretné promotálni legújabb karakterét, mondjuk így a Street Fighterből a Chun-Li, akkor mondjuk így beöltözve ott vagyok, és promotálom a játékot. Ugye azt beszéltük, hogy ez kvázi előadó művészet is, tehát hogy tulajdonképpen a ruhákat ti csináljátok a túlnyomó részben, ugye? Tehát, hogy nem mindent csináltok ti, gondolom, de hogy te varrod is a ruháidat. Igen. Azért régebben ugye a cosplayezés így arról szólt, hogy mi készítünk mindent. Ma már azért rengeteg olyan cég van, akik már előre legyártott cosplayeket árulnak, szóval tényleg, hogy ilyen kijön a legújabb Batman film, akkor megcsinálják az éppen a Batmannek a jelmezét. De igen, általában mi készítjük. Én úgy 90%-ban magamnak készítek így mindent, a parókától kezdve a sminkig, a jelmezig. Parókát magadnak csinálod? Nyilván így az alapot megveszem. Csak utána vágod, meg befested. Igen, vágom, befestem, beállítom olyanra. Szóval lényegében mindegyik egy ilyen külön mesterség. Ezért is szeretem a hobbit, mert a cosplayt, meg szerintem ez nagyon jó hobbi nagyon sok embernek, mivel rengeteg mesterséget lehet ebből tanulni. Ugye autodidakta módon tanuljuk ezeket. Szerencsére ma már van rengeteg tutoriál van, szóval fel tudunk menni a netre, és akkor éppen így megtanuljuk. De akkor ez hobbi, vagy meg lehet belőle élni? Tehát, hogy... Hobbi is, de meg is lehet belőle élni. Szóval régebben ugye ez hobbi volt, nekem ez a hobbim volt, de aztán szépen lassan ez lett a munkám. Lényegében adódott egy olyan lehetőség, ugye egy rendezvényeken, nagyon sok rendezvényen voltam, és akkor lényegében így rendezvényen jártam, mint előadó, szóval ebből meg lehet élni. De emellett még így nagyon sokfajta képen lehet megélni a cosplayből. Vannak, akik külön arra specializálódnak, hogy parókákat készítenek, például más cosplayeseknek, és ugye ezek ilyen több száz meg $1000 értékek is lehetnek. Valaki mondjuk cosplayeket készít, szóval magát a ruhát varja meg, valaki meg fegyvereket készít. Szóval, hogyha fölmész Etsy-re, akkor nagyon sok kézzel készített jelmezt lehet venni, vagy mondjuk tényleg így vannak külön olyan ember, akik erre specializálódnak, hogy külön jelmezeket készítenek másoknak, de például van olyan is, amikor mondjuk videójáték cégeknek, vagy bármilyen mondjuk Amazonnak, vagy Netflixnek éppen kijövő sorozatát, vagy bármit így promotálják, és akkor így megkeres a cég, hogy szeretnénk, hogy elkészítsd ezt a jelmezt, és akkor nyilván így a munkaóra, meg minden díjjal együtt meg tudják készíteni. És valaki mondjuk tényleg így ebből él, hogy ő promotál. De a ruhák is drágák, ugye azt olvastam pont a cosplay botrány második részénél, hogy valaki készített egy jelmezt, azt hiszem egy hölgy volt, és fiúnak öltözött be, talán, hogyha jól emlékszem, és ő fehér bőrű volt, és ő egy fekete bőrű, színes bőrű karakter bőrébe akart belebújni, és ezért befestette a saját bőrét fekete, vagy barnára. És ebben egyrészt volt egy botrány, másrészt ő azt mondta, hogy érti, meg minden, de hogy $3000 került a jelmeze, ami azért ilyen 1 millió környékén van átszámolva forintba. Hát igen, ezek ilyen kellemetlen téma, ez a blackface, amúgy ezt úgy hívják, és szerintem ez nem csak cosplay közösségekben, de például Amerikában Halloweenkor is elő szokott jönni. Nyilvánvalóan nem tudom, hogy mennyire vagy tisztában a blackface-szel, hogy ez így micsoda, tudom, hogy az vagy a történelmi értéke. Igen, általában ugye... De majd meséld el nyugodtan. Ja, jó, hogy elmesélhetem lényegében, ugye nem is tudom, mikor így a 20. században, valahol így a közepén, akkor volt az, hogy ugye a fekete emberek ugye nem szerepelhettek filmekben, vagy mondjuk tévében, és akkor így a fehérek befestették magukat feketére, festékkel, és sokkal ilyen karikatúraszerűen így próbálták elön, hogy hogyan viselkednek így a fekete emberek, és
És így, hát nyilván ez egy ilyen sérelmet okozott, nyilván generációs sérelem, és szerintem emiatt is mondják azt, hogy mondjuk inkább, hogyha lehet, így ne fess be magad. Értem én, hogy mondjuk az a karakter barna, de hogyha ez valakit így bánt, meg nem jó nekik, mert nyilván így ez inkább ilyen összetett dolog, mert nyilván cosplay az arról szól, hogy minél pontosabban megcsinál az ember a karaktert. De valahogy bejön a rasszizmus, meg nyilván az emberi értékek is, és akkor szerintem emiatt is vannak ezek a botrányok, mivel nem mindenki veszi ezt jó néven, hogyha mondjuk valaki barnára festi be magát. Mert ugye az van, hogy fehér emberként mondjuk Amerikában, nyilván Magyarországon nincsenek ilyen problémák, de mondjuk Amerikában azért még mindig vannak ilyen faji megkülönböztetések és rasszizmus, és szerintem emiatt is ennyire érzékeny ez a téma. Főleg ott, hogy például nyilván, hogy az ember befesti magát feketére, egy fehér ember, akkor nyilván utána lemossa, de fekete emberkék ők nem tudják lemosni, és nyilván ott van, még őket mindig így diszkriminálják, és igen. Igen, csak közben ez egy utánzó művészet valójában. Tehát, valóban. Ez nem egy karikatúra volt, hanem valamilyen videójátékból az egyik karakter csinált meg, ráadásul csomó protézis is használta jelmezéhez, tehát hogy tök jó volt a végeredmény, nem volt ez sértő meg bántó valójában. Igen, szerintem ezek sem általában nem arról szól, hogy mi most így ki akarunk bárkit is parodizálni, szóval én valahol mindkét oldalt megértem, de mivel ugye nyilván ez nagyon sok embernek fáj, ezért inkább így nem kéne. De valóban, hogyha bármikor, nem tudom, te is csinálnál ilyet, vagy bárki, akkor nyilván ez egy aktuálisan mindig próbálják edukálni egymást az emberek, hogy ezt inkább nem, mert ez így, hát vannak olyan emberek, akiknek mondjuk a karrierje ment tönkre emiatt, szóval ez egy nagyon-nagyon érzékeny téma egy a világon. Ugye ez a cosplay, és azt mondta, hogy ez a jelmez, amiről beszéltünk, ez $3000 került, tehát, hogy ahogy mondtam, az átszámolva 1 millió forint fölött is van talán a mostani árfolyamon. Ennyire drágák a jelmezek? Nem feltétlenül, attól függ ugye, hogy milyen karakterkész készítesz. Hogyha mondjuk egy Son Gokut csinálsz, akkor nyilván azt így meg tudod úszni mondjuk így 100 000 forint alatt. Attól függ ugye, mert hogyha látod, hogy ő éppen vásárolta azt a jelmezt, és nyilván, hogyha összeadod a munkaórákat, hogyha mondjuk megrendelek egy nagyon míves páncélt valakitől, akkor nyilván nagyon sok időbe fog telni, és akkor összegyűlnek a munkaórák azzal, és akkor ezáltal mondjuk $3000 lesz. De attól függ, hogyha magadnak készíted, és mondjuk attól függ, hogy mondjuk milyen bonyolultságú jelmez, de hogyha mondjuk egy egyszerűt, akkor nyilván viszonylag olcsóban megvan, de még így sem olcsó, nyilván általában olyan 50 000 körül vannak ezek a jelmezek, és akkor általában afele szokott nem, mert meg kell venni a parókát, akkor külön, hogyha mondjuk van speciális mink, akkor akkor benne van a munkaóra, az anyagárak, nem tudom, mindenféle, szóval igen, azért nem olcsó hobbi ez. És például maszkolást használsz? Tehát, hogy ráépítesz a fejedre plusz arcréteget, meg ilyesmit? Én nem szoktam, de nagyon sokan igen. Szóval attól függ, hogy a cosplay... ez is ér? A cosplaynél? Persze, ez is lehet? Aha. Persze, hogyha mondjuk egy goblint akarsz csinálni valamelyik játékból, akkor igen, így meg lehet maszkolni. Hogyha mondjuk Smeagolt akarsz a Gyűrűk Urából, akkor külön meg tudod maszkolni így az arcát, és azt így magadra rakod éppen. Szóval igen, így a cosplayen belül is vannak ilyen nísek, valaki éppen így az inkább ilyen maszkosabb, sminkesebb karaktereket választja, valaki mondjuk páncélokat készít, valaki meg ilyen varrott ruhákat, szóval tényleg így annyira változó. És például a Son Goku haját hogy lehet megcsinálni? A Son Goku haját? Húha, hát én most tudok neked egy tutoriát mondani, de hát nyilván így például a Son Goku haját nyilván ilyen ragasztásos technikával lehet megcsinálni. Szóval nyilván így építesz egy ilyen kis szobrot, mondjuk sztirofonból, és akkor arra rá tud ragasztani a haját, és akkor az olyan lesz. De mondjuk, hogyha ilyen lightosabb parókákat szeretnél csinálni, akkor mi ilyen tupírozós módszerrel készítjük, szóval nyilván rengeteg tutoriál van rá, szóval ha bárkit mondjuk érdekel, akkor nyilván így ezt így meg tudja nézni a YouTube-on. Azt olvastam ugyanebben a Wikipédia szócikkben, hogy több mint 60 jelmezed van. Azóta már több van. Tényleg? Hát azóta több mint 100 van, igen. Tényleg? Igen, azért rengeteg. Van egy külön gardrób otthon a jelmezekre? Hát nem olyan raktárba tárolom őket, igen, ilyen kis dobozokban, de nyilván így általában így
az éppen aktuálisokat, amiket használják, vagy viszek rendezni, azok mindig ott vannak a gardróbban, de igen, először ugye gyűltek így a szekrényben, aztán kinőtték a szekrényt, és akkor így elkezdtem így dobozolni őket, de körülbelül olyan 100 jelmez készítettem így a 10-valahány év során. Jó kis kreatív munka ez. Igen, én nagyon szeretem. Meg kitalálni, milyen anyagból legyen, meg beszerezni az anyagot hozzá, meg ilyesmi. Igen. Hát így tényleg így leköti az embernek így az agysejtjeit valóban. Melyik volt a kedvenc saját jelmezed, amit elkészítettél, vagy amelyiket megvalósítottad? Nem igazán van kedvenc jelmezem, általában mindig így a legutóbb, mivel nyilván így bármikor, mikor készítek egy új lemez, mindig tanulok új technikákat, vagy akkor mindig jobb lesz, mindig szebb lesz, szóval általában mindig így a legutóbbi a jelmez a kedvencem, de nem emelném ki az, hogy éppen egy van, ami így nagyon-nagyon jó. A Supergirl az nyilván azért egy maradandó élmény az életedben, nem? Igen. Hát olyanok vannak, amivel nagyon sok időt töltöttem, mondjuk tudnék mondani neked karaktert, a Nier Automatából a Tubi. Őt például nagyon szeretem. Meg Harley Quinn is egyébként nagyon menő nálad, tehát hogy az is egy jól eltalált dolog. Köszönöm szépen. De szerinted a Supergirl az miért ment ekkorát? Tehát, hogy annak mi volt az oka, hogy ez ennyire kiemelkedő volt? Hát pontosan nem tudom, mert régebben ugye azért, hogyha kicsit átlag felettibb volt a jelmezed, akkor azért nagyon sokan szerették. Ma már azért így nehezebb kiemelkedőnek lenni. Szerintem, hát nem tudom, igazán lehet, hogy csak tetszett az embereknek, hogy megtestesítettem Supergirl, vagy éppen lehet, hogy az adott kép volt az, ami így nagyon megtetszett az embereknek. Igen. Szóval ezen azóta is gondolkodom, de szerintem tényleg így jó helyen voltam jó időben. Oké, ugye a képeken lehet utómunkázni, meg lehet hozzá segíteni, kicsit retusálni rajta, hogy még illethűbb legyen. A videókon nem annyira. A videók vagy a képek mennek neked jobban? Melyiket szereted jobban? Én a képeket jobban szeretem, mivel azért, ahogy mondtam, az én színészi játékom az borzalmas. Szóval én jobban szeretem a képeket, azért mindig így én főként ilyen állóképekkel kezdtem, fényképekkel. De nyilván most, hogy az Instagram az így nagyon erőlteti ezt a Reels témát, egyre több videótartalmat is gyártok. A TikTokra nem? Egyébként nem próbáltad? Próbáltam, de igazából annyira nem voltam videótartalom készítő. Aha. De mostában azért próbálok ilyen cosplay showkészeket a TikTokra is kitenni. Azért láttam olyan videót tőled, ahol drónnal volt felvéve a hősök tere, meg ilyesmi, tehát azért kiteszel magadért videóban is. Hát igen, hogyha éppen van rá alkalmam, hogyha van olyan ember, akivel tudok dolgozni, akkor így próbálunk ilyen minőségibb tartalmat készíteni. Nyilván a TikTok, meg mondjuk az Instagram Reels az nem feltétlenül arról szól, hogy te ilyen mini Hollywoodot készíts, hanem csak éppen ilyen rövid szórakoztató tartalom. Szóval majd így szépen lassan betörök a TikTokra is. Majd Supergirlként kismacskákat szedsz le a fáról, meg ilyesmi, mert látom maga előtt. Oké. Mit tapasztalsz egyébként, hogy hány éves a cosplay közönség? Tehát ki lehet ebből öregedni valójában? Egyrészt azok, akik mondjuk így rajonganak értetek, másrészt pedig azok, akik beöltöznek. Hát nézd, tínédzser korban szeretik az emberek elkezdeni, mert nyilván akkor van az embernek ideje, és akkor szeret úgymond ilyen új dolgokat kipróbálni az ember, de szerintem nem lehet ebből kiöregedni, mert rengeteg fajta korban lévő karakter van, akit így meg lehet testesíteni. Én ismertem már 40 éves cosplayeseket is, akik nyilván egy családjuk volt, és akkor együtt jártak ki rendezvényekre, és akkor így a apa, anyuka meg a gyerek így együtt mentek versenyezni. Igen, beöltözve, szóval igen, így szerintem így preferencia kérdés, hogy így ki mit szeret hobbiként, de szerintem ez tényleg egy nagyon jó hobbinak számít. Mekkora magyarországi közönség ennek a cosplay világnak? Tehát, hogy hányan mennek egy rendezvényre el például? Azt láttam, hogy volt valamilyen botrány is, hogy tumultus, és nem fértek be az emberek, és sorban kellett állni a rendezvény bejáratánál. Tehát ennyien vannak itt, akik ezt kedvelik, ezt a műfajt? Igen. Általában azért a hazai rendezvényeken olyan 15 000, 25 000 körül szoktak megjelenni. Szóval azért nagyon sokan szeretik. Ez nem csak így a cosplayről szól, ugye, hanem az anime szubkultúráról, a képregényekről, vagy éppen így a nyugati filmekről, mondjuk a Marvel meg társai. Szóval szerintem azért nagyon sokan szeretik, meg azért jó dolog néha kimenni egy rendezvényre, mert nagyon sok activity van, ahol így lehet nem tudom, hogy kipróbálhatsz dolgokat, mondjuk vannak workshopok, tudsz tanulni dolgokat, vagy tudsz vásárolni éppen geek tartalmú dolgokat, szóval
nem feltétlenül csak a cosplay az, ami így bevonza az embereket, de azért főként az egy ilyen nagyon látványos része egy a rendezvényeknek. A fegyverekhez hogy áll hozzá a cosplay közönség? Mert elég sok karakternek van fegyvere, főleg, hogyha mondjuk videójátékokról beszélünk, meg az animékről leginkább. Beengednek fegyvereket ezekre az eseményekre? Nyilván azok nem igazi fegyverek, meg műfegyverek, de hogy nem próbálják ezeket kiszedni a cosplayekből? Hát vannak ilyen regulációk, ugye, hogy ugye először el kell menni és lecsekkoltatni, hogy ugye ez milyen fegyver, kárt tud-e okozni az emberekben, és általában kapnak rá egy ilyen matricát, vagy valamilyen, tudod, mint egy a karkötők, amiket így rendezvénybelépéskor kapsz. Szóval nyilván versenyeken külön ezt így meg szokták nézni, ugye, hogy ugye nem veszélyes, de attól rendezvényfüggő. Nálunk meg szokták ezt nézni, és külön lecsekkolják, és akkor beengedik. És nyilván igazi fegyvert nem vihetnek be rendezvényekre az emberek több szempontból sem. De ugye a mai világban azért a fegyverhasználat eléggé ilyen kiemelkedő téma, és próbálják háttérbe szorítani. Ugye Amerikában is elég nagy vita van abból, hogy a polgárok tartatnak-e fegyvert saját maguknál, illetve használhatnak-e fegyvert, hogyha mondjuk önvédelem a cél. A cosplay világ nem próbálja ezt a fegyver témát valahogy kiiktatni a jelmezekből? Tehát nincs az, hogy akkor minél kevesebb fegyverrel dolgozzatok, minél kevesebb karddal, lőfegyverrel, bármivel? Nem feltétlenül, mert ugye ez a karaktereknek így a propja. Szóval szerintem addig, amíg így nem okoz kárt, addig nem baj, mert nyilván így nagyon sok karakternek ugye a kiegészítője, a fegyvere az, ami így ikonikus, mondjuk Thornak a kalapácsa. Szóval nyilván ezt így nem lehet elhagyni. Valóban így Amerikában ez egy nagyon érzékeny téma, hogy a fegyverek használata. Nyilván így nekem is van egy véleményem róla, hogy szerintem azért így sehol sem kellene az, hogy mondjuk elérhető legyen a fegyver ilyen könnyű módon. De egy a cosplayeseknél ez nem egy ilyen érzékeny probléma. Nyilván ez csak így része így a jelmeznek, de ugye általában ezek replikák, szóval ezeket nem lehet használni, nem lehet mondjuk egy pisztollyal lőni, meg hasonló. Szóval általában ez nem szokott egy érzékeny téma lenni. De valóban mondjuk a közösségi médiák azok egyre jobban próbálják kiszorítani a fegyvereket. Szóval cosplayesként is általában, hogyha készítünk egy jelmezt, akkor nagyon sokszor mondjuk nem rakjuk ki a fegyvert, mert mondjuk akkor így a TikTok sem mellett ilyet szerintem abban a pillanatban. Igen, a TikTok is shadowban, nem, meg TikTok így konkrétan letörli így a videókat, hogy mondjuk fegyver van, de pontosan nem tudom, hogy a regulációkat. Mi cosplayesek azért nem szoktunk ennyi érzékenyen venni, mivel nagyon sokszor mondjuk vannak olyan karakterek, akiknek ilyen emberméretű kiegészítője van, fegyvere van, szóval nyilván az is egy ilyen wow-effektus. Mik a népszerűbbek az ázsiai tartalmak karakterének a cosplayezése? Nem tudom, hogy ezt a szót lehet-e így használni, vagy nem. Vagy inkább az amerikai képregényfilmek, vagy inkább a videójátékok. Mik a népszerűbbek? Is. Szerintem tényleg így attól függ, hogy ki éppen miből szeret cosplayezni. Én személyesen szeretek animékből is, de én főként videójátékokból és képregényekből szoktam cosplayezni. De szerintem tényleg az annyira megosztó, mert vannak bizonyos versenyek, meg vannak bizonyos rendezvények, ami kifejezetten a képregényekre, vagy kifejezetten az animékre szokott kiéleződni, szóval attól függ ugye, hogy éppen ki milyen rendezvényre megy, vagy éppen ki milyen versenyen vesz részt. Jó, de a közönség mire reagál jobban? A népszerű karakterekre. Szóval nyilván, hogyha a Trónok harca éppen az aktuálisan trending sorozat, akkor nyilván arra reagál jobban. Szóval általában az szokott így több nézettséget hozni, hogyha valaki mondjuk olyanból cosplayezik, ami éppen aktuálisan népszerű, vagy éppen megy a Netflixen, vagy éppen most hozták ki a legújabb videójátékot, mondjuk a Cyberpunk pár évvel tényleg mindenki azt cosplayezte, vagy mikor kijött ugye a Justice League, akkor mindenki Batman-t, vagy Superman-t, vagy Csodanőt cosplayezett, szóval. Hogy most felfestettél nekem, az egy nagyon baráti, elfogadó közeg, ez a cosplayes világ. Van rivalizálás köztetek? Persze, nyilván versenyeknél azért így, hogyha valaki versenyzik, vagy hogyha mondjuk valaki ezt így a szakmaszerűen csinálja, de hogyha bele is gondolsz, hogy mondjuk a közösségi média mindenki versenyzik, hogy éppen ki a szebb, ki a jobb. Főleg, lányokról van szó túlnyomó részben, igen. Azért ott a tyúkol effektus meg hasonló, tudod. Persze. Vannak. Nézek közben, tudod. Vannak azért rivalizálások, főleg a fiatalok körében, amikor még így tényleg így nem tudják hova tenni az érzelmeiket, vagy mondjuk éppen így valaki
több mindent ért el, vagy nem tudom, éppen ez a lány több lájkot kapott a képen, nyilván vannak ilyen. És mi történik, ilyen pletykákat terjesztenek rólatok, vagy mi történik ilyenkor? Hát nyilván tudod, szerintem ez ugyanúgy van, mint mondjuk minden közösségben. Hát nyilván összebeszélnek egymás háta mögött, vagy mondjuk így ilyen fake pletykákat terjesztenek, vagy nem tudom, így kiközösítnek, de... milyen fake pletykák voltak, mesélj? Fake pletykák? Fúha. Hirtelen nem is tudom. Én általában mindig ilyen nagyon lóki ember vagyok. Én inkább így kivonulok, hogyha dráma van, én így kivonulok bele a bokorba. Hátralész. Sziasztok! Igen. Szóval igyekszem így nem részt venni, de szerintem azért én már túl idős vagyok ahhoz, hogy én drámázok az emberekkel. Hát fiatalon, hát mondjuk most is fiatal vagyok. Nem vagy túlságosan öreg, úgy beszélek, mint egy ilyen öreg asszony, de közben nem vagyok az. Hát nem is tudom, hirtelen nem is tudnék neked pletykát mondani, mert annyi ideje nem pletykáltak már róla, mert hogy annyira már nem vagyok része így a magyar cosplayes közösségnek. Így külföldön meg ugye általában nem hallom, mivel nem vagyok ott. De... Ez a jó, tudod. Igen. Minél távolabb, akkor nem jut el hozzád a pletyka. Oké, van példaképed? Vagy olyan cosplayes, akire felnézel, nagyon jó barátod lett esetleg a példaképből kiemelkedve? Persze vannak olyan cosplayesek, így nagyon sok mindenkire felnézek, mert nagyon sok tehetséges ember van, aki mondjuk sminkelésben jó, valaki mondjuk nagyon-nagyon szép páncélokat készít, vagy ilyen mechanikákat, mondjuk mozog a szárnya, meg hasonló. Szóval így névileg így nem akarnék egy embert felhozni, mert kicsit igazságtalan lenne, de igen, én rengeteg embert követek be, aki mondjuk bizonyos dolgokban inspirál, valaki mondjuk a sminkelés, de például olyanokat is követek be, aki... Azt nem mondja neveket, mert akkor lehet, hogy rákeresnek a nézők, és hát akkor például az Alison őket. Tabitát én így nagyon szeretem, ő főként azért népszerű, mert nagyon jól sminkel, és nagyon jól visszaadja a karaktereket. De például van egy olyan úr, a Zibratas Cosplay, ő például nagyon ilyen szép, mechanikus jelmezeket készít, szóval lényegében megprogramozza a páncélrészek, és azok így kinyílnak, meg világítanak, szóval nagyon-nagyon szépek. Látványosak. Nagyon látványos, és tényleg így rengeteget lehet tanulni így az emberektől. Például van a Kamui Cosplay, ők főként arra specializálódott, hogy segít az embereknek, ő könyveket ír arról, hogy hogyan legyél cosplayes lényegében. Oh. Igen. Akkor mindenfajta féle van. Tényleg ez egy kiforrott szubkultúra. Abszolút, igen. Angie, köszönöm szépen a beszélgetést. Örülök, hogy itt voltál, és betekintést engedtél ebbe a különös világba. Nekem picikét ilyen őrültnek tűnő világ, hogyha azt így mondhatom. De kíváncsiak, el akarok majd menni egy budapestire, amikor lesz. Jó, rendben van. Gyere, majd elkísérlek. Felvinni a terepet. Akkor beöltözök valaminek, jó? Jó, majd segítek. Szuper, mentem a Supergirl jelmezem. Jó, rendben van, és köszönöm szépen a meghívást. Én köszönöm. Ha tetszett a beszélgetés, iratkozz fel a csatornára, nézd meg a korábbi videókat, szólj hozzájuk, lájkold őket, és ezek után még van kedved, kövess a különböző social media platformokon, például az Instagramon vagy a TikTokon.